félreértés ne essék, ez nekünk nem lesz olyan nagyon-nagyon fantasztikus, mert egy 20 grammos, elég komoly sebességgel száguldó longójó így is ugyanúgy szét fogja locsantani az agyvelőmet, de a játékban ez különösebb egészségügyi kockázatokkal nem jár, egész egyszerűen eszméletemet vesztem. A fegyverzetet el fogom adni mind, mégpedig azért, mert a pisztoly egyfelől lóháton is használható, jó persze, a karabély is, de a pisztoly ráadásul gyorsabban is megtölthető. A páncélzat az több mint esélytelen, és hogyha jól sejtem, akkor a fegyverzet is. Hát például nézzetek rá a gránátra, 74 000 pénz. Felejtős. Felejtős. Hanyagoljuk, hanyagoljuk. Inkább menjünk be magába az erődbe. Ebbe a csodálatos korabeli terembe. Egyébként tényleg szépen megcsinálták. Bár ha már az illúzió romboló dolgoknál tartunk, akkor láthatjátok ezeket a szablaktáblákat. Nem tudom. Szóval jó lett volna, hogyha legalább kilátás van. De hát aki szeret gyertyafényben ültögélni, egészségére. Természetesen én vagyok Tibor. Nem értem, hogy ez miért nem nyilvánvaló. Amit szeretnék elérni, az az, hogy az adókat engedd el nekik, és ezért fizetni is hajlandó vagyok. És tudod miért? Mert ennyire jó arc vagyok. Jó, az arcomon nem látszik, de ennyire jó arc vagyok. Akár vissza is mehetnénk az Amosébe, és lenyaladhatnánk a talpunkat, amiért sokat gyára mondom, halmozott szóismétlésekkel, hogy ennyire jó arcok vagyunk. És közben be is esteltett, hát remélem, hogy nem ugrik a nyakamba semmi sem. Éppen nem vagyok olyan hangulatban, hogy nagyon csatázzak. És most már nem fogok de bemegyek a faluba persze, hát miért is ne. Továbbra is esik. Szar egy idő van, maradjunk ennyiben. Remélem, hogy mindenki alszik, mert akkor felébresztem őket, csak úgy a poén kedvéért. Adj Isten! Ami azt illeti, egy rakás küldetést megcsináltam. A rakás alatt pontosan 2 küldetést értek, de úgy gondolom, hogy ezzel már is előbbre vagyunk. Na! Minden jó, ha jó a vége, illetőleg nyugtával dicsérjük a napot. Én úgy gondolom, hogy az első szekcióra ennyi bőségesen megfelel. Remélem, srácok, lányok, hogy élveztétek ezt a történetet, már amennyire ezt a játékot élvezni lehet. A Warband, maradjunk annyiban, hogy sokkal inkább egy kiforrott, korrekt játék. Kár volt ráhúzni ezt a történetet magára a szériára, mert úgy gondolom, hogy nem sikerült összehozni azt, amit a készítők szerettek volna a With Fire and Sword-del. Sokat akart a szarka, maradjunk ennyiben. De összességében egy élvezetes kis történet, a hibáit, hogyha a hibáitól eltekint az ember, és remélem, hogy azért együtt fogunk tölteni egy kis időt még. Nem tudom, hogy időben hogy állunk, de úgy gondolom, hogy itt ezt egyelőre lezárom, és találkozunk legközelebb. Addig is vigyázzatok magatokra. Szerusztok!